Dicsértessék a Jézus Krisztus! Szeretett testvéreim! Első napunk, tegnap este kérdése, élet és halál kérdése volt. És igyekeztünk megerősödni abban, hogy mi már a föltámadás hitében éljünk. Bár meg kell majd halnunk, a testünk elporlad, mégis, ami lelkünk Krisztusban él, és majd általa a testünk is újra megdicsőülten élhet. Ma pedig a bűnről, bűnbocsánatról és a megtérésről elmélkedjünk, hiszen ez hozza meg lelki feltámadásunkat. Bűn, bűnbocsánat. Amúgy testvéreim, mindannyian így vagyunk a dologgal, hogyha dicséretről van szó, akkor nagyon szeretünk középpontban lenni. Az már nehezen elviselhető, hogyha az ember pletyka, megszólás, ítélkezés miatt lesz téma az emberek között, hát ez legfőképpen kisebb közösségekben, egy faluban nagyon könnyen előfordul. De ilyen helyen is lehetséges az. És nagyon is aktuális a Jézus elhangzott szavai az evangéliumból, amit nap mint nap többszörösen meg kellene hallanunk, az vesse rá az első követ, aki közületek bűn nélkül van. Mert nagyon könnyen elfelejtjük, illetve nem akarjuk megfogadni a mércét, amelyet az Úr Jézus így határozott meg, hogy ti legyetek olyan irgalmasok, amint mennyei atyátok is irgalmas. És mi emberek álszent módon egy hamis, irgalmatlan, gyilkos társadalmat építünk fel, amelyben a szó, a híresztelés súlya, terhe, a szinte agyon nyomja irgalmatlanul az embert, mennyit szenvedünk ettől, és hát előbb-utóbb, amit mi magunk is teszünk, annak mi is részesei, áldozatai vagyunk, lehetünk. És miért is szeretünk mi emberek ítélkezni, mások szennyes ügyeivel foglalkozni, arra mutogatni? Mert ez elvonja a mások és a magunk figyelmét is a saját hibáinkról, bűneinkről, és szinte érezzük a felmentést, hát akkor én sem vagyok rosszabb, mint a másik. Testvéreim, gondoljuk csak meg, hogy de jó, hogy nem az emberek, hanem a Jóisten kezében vagyunk. És végső soron még az is igaz, amit Szalézi Szent Ferenc eképpen mondott, hogy milyen szerencse az, hogy nem az édesanyám, hanem az Isten fog engem majd megítélni. Pedig hát azért azt lehet mondani, hogy az anyai szív az olyan, amely mindent meg tud bocsátani, mennyire tudja szeretni még a rossz gyermekét is, az édesanya. De ma döbbenjünk rá, a Jóistennek mindent, még az anyai szeretetet is felülmúló, irgalmas, irántunk való nagy-nagy szeretetére, és gondoljunk bele abba, hogy milyen jó jöhet egy helyes bűnbánatból, egy jól elvégzett szentgyónásból. Az első gondolatunk ehhez, hogy mi is jöhet egy jó szentgyónásból, egy új lehetőség számunkra. Bizonyára mindegyikünknek vannak olyan emlékei, ez megint csak olyan általános, olyan közös érzés, emlék, gondolat, olyan emlékei, amelyeket az ember szeretne kitörölni. Vannak olyan botlásai, olyan ballépései az életében, amelyekre szinte borzom még visszagondolni is, és már amikor ez a gondolat ott van, akkor már abban elszégyeli magát, még a rá gondolás is röstelkedéssel jár. És az ilyen múltat szeretnénk végképp elfelejteni. Sok-sok embertársunk sajnos lelkében, testvéreim, ilyen terhekkel él, egyre-egyre rárakódva az újabb bűnökkel. És olyan ez, mint a vízkő. Hát arrafele ötevényen nagyon kemény a víz, úgyhogy az ember nagyon hamar meglátja azt, hogy egyre vastagabb lesz az a vízkő, hogyha nem takarítja, egyre nehezebb eltávolítani azt. És ilyen az emberi lélek is. Egyre nehezebb lesz az emberi szív is a felesleges tehertől, egyre betegebb, egyre megterheltebb a lélek a psziché. Ám Isten irgalma, testvéreim, megszabadít-e súlyos terheinktől, a fekete csomagunktól, lerakhatjuk őket, nem kell többé cipelni. Sőt, Isten megadja azt az esélyt is nekünk, amit még talán még mi magunk sem vagyunk képesek önmagunknak megadni.
elvégezzük a szent gyónásunkat, de azért mi emlékezetünkben fel tudjuk idézni azt a botlást, azt a bűnt, és újból tudjuk vádolni magunkat. Ám Isten nem így tesz. Ő végérvényesen eltörli, megsemmisíti azt olyannyira, hogy ő már nem is emlékezik rá. A mai evangéliumban az imént, amit hallottunk, abban szereplő házasságtörő asszonyt, az Úr Jézus nem csak az emberi vádlóitól és elítélőitől szabadítja meg, akik, mivel maguk sem voltak bűn nélkül, szép sorjában hallottuk, elsonfordáltak, hanem ezt az asszony megszabadítja a bűneitől, és új kezdettel ajándékozza meg, amely már mentes minden tehertételtől. Kedves testvéreim, egyre közeledünk a nagy héthez, ahol Jézus szenvedései jelennek meg a szertartásokban. És ugyanakkor a szent misében nem csak a szenvedő Krisztus áll előttünk, hanem a bűn felett diadalmaskodó megváltónk is. Hiszen számunkra a keresztfa, a kereszt áldozat, a győzelemnek a jele. Rajta a kereszten szenvedett Urunk a világ bűneinek, szenvedte a világ bűneinek büntetését, és feloldozott minket a bűn átka alól, visszavezetve bennünket, az embert, az üdvösség útjára. Hiszen isteni tekintéllyel azért jött közén, hogy a bűnöket magára vegye. És egyedül ő a bárány, az Isten bárány, amiként minden szentmisében, mielőtt szentáldozáshoz járulnánk, mi is megvalljuk, aki elveszi a világ bűneit. Aki az emberek minden vétkét magával vitte a keresztfára, és ott megsemmisítette. Testvéreim, nekünk keresztényeknek ezt is erőteljesen kell képviselnünk és hirdetnünk a magunk példájával, szent gyónásával, szent áldozásával ebben a világban. Amikor a házasság körül asszonyt Jézushoz viszik, azzal a szándékkal, hogy színvallásra késztessék, és így nehéz helyzetbe hozzák az Urat, felteszik neki a kérdést. Hát Jézus, te mit mondasz? És mi Jézus válasza? Csak ez. Az első követ az dobja rá. Aztán én sem ítéllek el. És testvéreim, mindennél beszédesebb mindezek után, aminek most majd részesei leszünk a nagy héten, hogy ő a keresztre megy, ahol így könyörög, értünk is, Atyám, bocsáss meg nekik. És amikor győztesen föltámad, gondoljuk meg ezt is, hogy az első intézkedése ez apostolai felé, akinek megbocsájtjátok bűneit, bocsánatot nyer. Íme itt a szabadulás útja, íme itt az új lehetőség. És mit is ad számunkra egy jól elvégzett szentgyónás a bűnbánat? Másik gondolatunk ehhez, hogy új szívet ad nekünk. És az új lehetőségnél, amiről az imént beszéltem, talán még fontosabb, hogy a bűnbánat a szentgyónás által az Úristen új önmagunkkal ajándékoz meg minket. Már nem azok vagyunk, akik bementünk a gyóntató székbe, akik bűnbánatot tartottunk, hanem újjáterem bennünket. És ezért a bűnbánat 50. Zsoltárral nem csak ezt kell kérnünk Istentől, miként mondja, könyörülj rajtam, Istenem, hiszen irgalmas és jóságos vagy, mérhetetlen irgalmadban töröld el gonoszságaimat, gonoszságaimat beismerem, bűnöm előttem lebeg szüntelen, hanem testvéreim, ezt is kell kérnünk, teremts új szíved belém, élesz újjá bennem az erős lelkületet. Hát ezt az újat jelenti az olvasmányban elhangzott helyzet, a választott népnek a szabadulása a babiloni fogságból, amelyel Isten megsokszorozza a csodáit, és ezzel még nagyobbakat művel, ezzel a szabadítással, mint addig tett népével, miként a próféta úgy mondja, nézzétek, én valami újat viszek végbe. Kedves testvéreim, az evangélium ugyanakkor félreértésre is okot adhat nekünk. Mert mi emberek már annyira elnézőek lettünk, még a házasság törés iránt is,
hogy Jézusnak ez a megbocsátó magatartása talán nem is lep meg bennünket, sőt, inkább a farizeusok viselkedésén botránkozunk meg. Azonban nincs valami eltérés Jézus és a mi fölfogásunk között? Dehogy nem. A mi emberi elnézésünk mögött sajnos az a tény bújik meg, hogy ma már bennünket is megkísér, a bűnt nem vesszük egészen komolyan. Mert ám testvéreim, Jézus nem a nő bűnét mentegeti, és azt mondván, hogy ez nem volt egyáltalán bűn, vagy nem is kell annyira komolyan venni, azzal nem vigasztalja, hogy a vétke nem számít semmit, sőt, egyetlen szóval sem védelmezi a bűnt, amit elkövetett. Hallgatása volt az Úr Jézusnak az első válasz, a vádaknak a jogosságára. Igen, ez a nő bűnt követett el. Jézus a bűnt megalkuvás nélkül akarta legyőzni, és ezért az ember bűnei és vétségei miatt ezért halt meg a kereszten. Semmi kétséget nem hagyott afelől, hogy a bűn az azért bűn, mert az kizár az Istennel való közösségből, nem emberi vélekedés kérdése. A bűn megrontja az emberi és Isten kapcsolatát, megrontja ugyanakkor az emberi kapcsolatokat, és az embert az élet teljes elvesztése felé vezeti. Ez a veszélye. Jézus tehát nem azért jött, hogy jóvá hagyja, hanem hogy elvegye a világ bűneit, és azt mondja, menj, és többé ne vétkezzél. Vagyis ő már nem odaállítja vissza ezt a feloldozott asszonyt, ahol akkor volt korábban, és mi sem így jövünk ki a gyóntatószékből, amikor a bűnbe estünk. Bukásod szégyenéből kiemelve, te már több vagy, mint voltál azelőtt. Az Isten új szívet tud adni, hogy elnyerje bocsánatát. És valóban új szívet teremt belénk, megújít bennünket, miként a bűnös asszonyt. És miután Jézus egyedül marad vele, ez az asszony Uramnak nevezi őt, ami elárulja azt, hogy valóban megtörtént ez a változás, ez egy hitvallás, elárulja belső lelkülete megváltozását. Testvéreim, mi is Jézussal maradva, az Úr Jézussal szembenézve, akár még az emberek ítélkezését, rólunk való vélekedését is félretéve, mert nem ez a lényeg. Gondoljuk meg azt, hogy hogyan állunk előtte, illetve kérjük. Én Uram, Jézusom, újítsd meg az én szívemet is. Istenem, teremts belém hozzád térő lelkületet.